Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit itt a Sehol-sziget élményparkban. Engem Markó Juditnak hívnak, és párom Leki János, akivel együtt megálmodtuk ezt a Sehol-sziget élményparkot, igazán a családok örömére. Én is szeretettel köszöntök mindenkit, és egy cél vezérelt bennünket, ugye a boldog gyermek és a harmonikus család, és örömmel tapasztaljuk azt, hogy ez itt megjelenik nálunk. Egy olyan parkot álmodtunk meg közösen Judittal, ami gyakorlatilag megtalálható egészen a kisgyermekektől, az 1 éves korú gyermektől a 10 éves kamaszokig megvannak a szórakozási lehetőségeik. Korosztályos játszótereink vannak, az erdei játszótér, Csikó játszótér, illetve labirintus. És ezen felül ugye a szülőkre is gondoltunk, és a szülőknek ugye a Szent Ferenc kupola, alkotóműhely és a lovas rész, ami gyakorlatilag lehet lovagolni, lovaskocsizni, és hát sok olyan elfoglaltságot találnak ugye a szülők, amik itt egész napot, illetve egy egész hetet szállás lehetőségünk is vannak a parkban. Több olyan foglalkozást csinálunk, ami a szülőket és a gyerekeket együtt összehozza. Ezek közül a programok közül a legkedveltebb a sütögetős program. Itt a Kemencébe sütögetünk a családokkal, akik jelentkeznek. A következő egy nagyon jó program, a szülő és gyermekprogram, a Madártanösvény, amit közösen úgy szintén be tudunk járni. Hogy színesítsük lehetőségeinket, ugye lovaskocsikázással ki lehet menni, meg lehet ismerni a környéket, és nem csak a faluban, hanem a környező falvakba is el lehet látogatni lovaskocsival, de amit itt a falun belül látnivaló még a Nőtincsi horgásztó, oda a Tincsi lokomotív élménymozdonnyal lehet kimenni, ami nagyon színes és élménydús lehetőség gyermekeknek és szülőknek egyaránt. Szállás lehetőségeink a Postakocsi vendégház. A Postakocsi vendégház 50 főt tud elszállásolni, 4 nagy családi szobánk van. Azért mondom, hogy nagy, mert 5 ágyas is lehet a szoba, tehát alapon 4 ágyas szobák, plusz még egy ágy pótágyazható a szoba. Úgy szintén a felső szinten 2 15 fős rész helyezkedik el, ahol 30 főt tudunk a csoportos szállásunk elhelyezni. Itt szeretném megemlíteni azt, hogy 8. éve táboroztatunk gyerekeket, tehát az indián sátrakon kívül van a csillagfény sátrak, ami egy nagyon csodálatos építmény, fadobogós. Úgy szintén várjuk nem csak a gyermekeket nyáron a táborba, hanem a családokat, akik ebben a környezetben szeretnének egy csodálatos hétvégét eltölteni. félvérlovag
lovainkon, illetve a fjord lovainkon van lehetőség a lovaglásra, úgy gyermekeknek, mint felnőtteknek. A lovaglás élményét ki lehet próbálni, illetve aki komolyan veszi a lovaglást, van arra is lehetőség, hogy beiratkozzon a lovasiskolánkban. Még egy nagyon fontos program, ami a családoknak színesíti az itt létüket, az állatsimogatónk. Minden egyes állatkánk kézzel nevelt, hozzánk szokott, tehát nagyon szereti az embereket, fent az erdőbe a lámák közé lehet menni, kis csacsink van, kecske, birka, szárnyasok, és hát nem utolsó sorban a kakadó, a sárga tarajos kakadó, a kokó, aki mindenki barátja, és az ausztrál nemes papagáj, a pákó, aki fantasztikus módon ünnepli, illetve várja itt a vendégeket, és mindenkinek köszön. Tehát ezek az állatközeli élmények úgy a gyerekeknek, mint az egész családnak, felnőtteknek is egy nagy élmény. Lehetőségeink közül ugye az étkezés, népi konyhánk van, és a népi konyhánkon belül a kemencés ételeinket ajánlanánk, amit érdemes kipróbálni, és a kemencés ételek mellett azért ugye hagyományos ételeket is főzünk. A Szent Ferenc kupola az ad helyet az étkezésre, az együttlétre. A Szent Ferenc kupolában 2 nagy kandalló van elhelyezve, hűvös idő esetén, vagy éppen egy esős időben, amikor nagyon jó megmelegedni itt a kandallóknál, illetve van a kemence, és a kemence környéke nagyon hangulatos. Itt található a kupola büfé, a büfébe minden finomság megtalálható, azok a vendégeink, akik igazán itt szeretnének ebédelni, vagy nassolni, várjuk szeretettel. Parkunk az 15 hektáron terül el, és olyan lehetőségeink is vannak, hogy rendezvény helyszínt tudunk felkínálni különböző eseményekre. Ezen belül van színpadunk és különböző nagyobb lefedettségeink, ahol ugye alkalmas születésnapok, rendezvényekre, akár még esküvőkre is. Parkunkat folyamatosan fejlesztjük, megéri azoknak a vendégeinknek is újra ellátogatni hozzánk, akik régebben voltak nálunk. Ugye az igazi szlogenünk az a boldog gyermek és a harmonikus család.